Figyelem, figyelem, minden járőrnek. Pénzszállító rablók megszöktek a celláikból. Közözést adunk ki rájuk. Személyleírások a szöketekről. Az egyik egy 176 cm-es, 70 kg-os, 27 éves név Lucas Mario, aki egy amerikai maszkot visel, amerikai táskát van a hátán, és egy narancs citromsárga inget visel. A másik 179 cm, 76 kg, 32 éves, egy fekete maszkot visel, és egy fekete bőr jacket visel. Név Sin Johnson. Figyelem, figyelem, minden járőrnek. A pénzszállító rablók megszöktek a cellájukból. Közölést adunk ki rájuk. Személyi leírások a szököttekről. Az egyik egy 176 cm-es, 70 kg-os, 27 éves név Lucas Mario, aki egy amerikai maszkot visel, egy amerikai táska van a hátán, és egy narancs citromsárga ruhát hord. A másik 179 cm, 76 kg, 32 éves, egy fekete maszkot visel, és egy fekete bőrjacket. Név Sin Johnson. Working my last nerve. Careful, that's my bad hip you're bumping. Ki vagy és mit keresel itt? Én John vagy. És honnan tudod a címemet? Hát tudod, a neten minden fenn van. Na értem. Mit szeretnél? Felbírálni téged. Mire? Meg kéne ölni a csapatot. Hát tudod mi? Mutatod pandával csak pénzért ülünk. 5 millió. Gyere be és megbeszéljük. Miről lenne szó akkor? Egy banda ki akar rabolni egy kamiont. Aha, értem. Melyiket? Az 51-es kördet felé tartunk. Aha. Ami a katonáknak viszi a fegyvert? Igen. Abban jó fegyverek vannak. Igen, azért kell nekik. És már pedig így összefoglalva miről lenne szó? Hát meg kéne őket ölni. Engem is megpróbáltak egyszer ölni, de nem sikerült nekik. Aha. Valami más, hogy mi van a kamionban? Fegyver van csak. Mert csak. Semmi más. Semmi más. Aha, értem. Hát akkor előleg... Előleg 20 000. Előleg, nem van. Aha, értem. Szerintem, jó, benne vagyunk. Gyere, ígyunk meg egy sört. Most már jó. Jaj. Kb. Mikor lenne ez az egész? Hát nem tudom pontosan, de olyan 2 hét múlva.
Aha. Jaj, bú, disza, didi-ati-dú, disza, didi-ati-da, la. Gyere, haver, tudok egy jó kis Nam, dudi-ati-dú. énekelik. Ja. Ari, ho? Hát sziasztok, Pia, akkor egy kis Pia. Menj ma innen. Nézd, Pia, Pia, egy kicsi, na, itt Nem egy kis köt Pia, Pia. húzzál. Úristen, de nekem Pia. Végre itthon. Be van törve az ajtó. Gyere, menjünk be. Oké. Úristen. Ki vagy te? Most akarod innen, vagy meghalsz. Úristen, mi ez? Isten, mi ez? Ah! Úristen, ki lehetett? Ki lehetett? Fogalmam sincsen. Nem ismered? Nem. Hello. Hello. Te vagy ez a bizonyos Mario? Igen, te vagy, akivel beszéltem telefonon. Igen, én hirdettem azt a melót. Hát, akkor miről is lenne szó pontosan, mert itt vagyok és vállalok mindent. Egy kis boltot kéne kirabolni. Piát kéne belőle elhozni. Ez most valami olcsó vicc? Nem, Piát. piát. Melyik kis volt? És hova? Itt befordulsz egyenesen, befordulsz balra, és utána már remélem tudod a járást. Csak látod, mikor erre jöttél. Ja, igen, tudom melyik az. És Tudod, mennyit az kis kapnék? piás bolt. És mennyit kapnék ezért a melóért? Hát, hogy $5000. Jól van. És te utána majd ugye más melót is hirdetnél. Hát, hirdetnék, persze. Jól van, hát akkor majd azonnal jövök. Oké. Piát, úristen te. És komolyan mondom, ez valami valami nagy hülyeség. Komolyan mondom, szerintem azt felvették. Valami kamerával. Annyira innen daladék. Fúrte. Üdvözletem! Jó napot! Kezeket fel! Maga meg mit akar? Odaadok egy táskát, és minden, ami mögötted lévő pia ott van, az belepakolod abba a táskába. Oké. Nesze. Gyerünk, pakold. Úristen, ki ez itt? Nesze neked. Jó, gyerünk már! Lelőttem el zsarút. Tessék, itt van. Jó van, gyere be! Számít. Írni. Na, most pedig. Ugye most nem lesz semmit az ég a világon. Ezért te most kapni fogsz egy olyat, amit örök életedre meg fogsz keserülni. Sajnálom, de ez muszáj. El kell húznom piával. Már gyorsan ez a Na, bocsánat. Itt is van. Messze. Gyors. Itt van a táska. Köszönöm. Pénz. Itt a pénz. Tessék.
akkor majd hívlak, ha megint lesz valami meló. Jó, Vagy hívjál inkább te. fogom hirdetni. Hol laksz? Tudod a telószáma, mennyi legyen elég. Jó. Majd fölkereslek, hogyha lesz még meló. Jó van. Na, cső. Cső. Ez a nap is jól eltelt. Állj, leszállás a motorról, itt a SWAT. Tegye a tarkójára a kezét és hajoljon rá a kocsi motorház tetejére. Rendben. Mit akarnak tőlem? Taylor. Tudom, hogy nem olyan magas, mint ő, mivel eléggé kis darab, de ne szórakozzon. Nyugalom van. Én nyugodt vagyok. Nem nagyon érdekli ugye ez az egész dolog, hogy milyen illegális hirdetéseket szervez. Hát. Nekem ez a meló. Én ebből élek. Örvesser, vigye be hátulra. Oké. Megyek van. Megyek én magamtól is. És mit akarnak velem csinálni? Járókelők vigyázzanak. Nagyon érdekli. Szálljon be. Jó van. Jó, testvér, nem kell mondani. Na indulunk. Jaj, de hangos ez a sziréna. Isten zserdjákok. Szálljon ki. Jó van, Jöjjön. nem Hozzá. kell ugatni. Hozzá őrmester úr. Hé, ne szálljáljon vissza. Jó van, bocsi. Nincs bocsi. Mit akarnak velem csinálni? Nem vagyunk a ilyen társadaló bajtársa. Mehetnék én csak egy gyorsabban? Menjem gyorsabban. Nem szálljal vissza, hanem befogja. És jön utánunk. Megértette? Jaj, de menő motoros fickó. Üdvözlöm, Jónás, jó napot! Magát most nem tudok beszélni. Magát most őrizetbe fogjuk helyezni. Egy Ez be is leszek zárva cellába? igen, egy előzetes börtön. Ha itt helybéli Las Venturas-i előzetes börtönbe fogjuk önt elhelyezni, amíg 2-3 nap múlva visszajövünk önért, és a bíróságon fog kikötni. És mivel ez kideríti a bíró, hogy első munkája volt-e, vagy már régebben csinálta, az alapján eldönti. És meg fogják találni azt az embert is, aki Jó gyerek, milyen irozák. Jó. most pedig menjenek Ja, ide be, és de- itt várjanak addig, amíg én szólok a főnöknek, hogy megérkezett. Semmi köszönés? Tudod, hogy én ki vagyok? A Las Venturas-i rendőrfőnök. Jó, hello. Na mi a te neved? Ez az én nevem, hát az Frank Taylor. Aha. Ha jól tudom, te már benne voltál egy bankrablás esetben, ugye? Hát, igen, mondhatjuk. És sofőr voltál. Aha, ja. Ha jól tudom, teljesen pontosan te 2 évet kaptál érte. Hát, ja, 2. Biztos. A számfiárói vezetőség 2 hét múlva ide fog jönni, és te addig itt leszel előzetes letartóztatásban. Maga most velünk jön.
Az előbb jók a cellák. Biztos, hogy... Jó van, akkor ne válaszoljatok. Kaját kapok? Kaját kapok? Biztos kapok. Még valami szart, mint a filmben. Itt fog megrovatni 2 heten át. Na álljam ide. A kulcsa, Taylor, menjen a kulcsokért, én addig itt leszek. Látom, őrmester úr, maga már hamarabb ideért. Igen, mert már Biztos úr. az alatt a 2 hét alatt nem bírtam elviselni, hogy veri a falat. Jöjjenek, megjött a vezetőség. Úgy hanem rendőrkutyák is vannak itt. Gyere, ez lesz az. Ez itt. Felállni te Ó, most hát a itt sár. vagy. A kicsicskád, elment. Itt a csícskád. Csöndet leszel és jössz velünk. Nem szól semmit, különben kapsz egyet. Oda szakarodja mögé. Gyere, vagy. Te csak a postába adod ezeket a hülye kis izéket, hogy... De tudod, van egy jó kis haverom, aki egy kidobó srác, és ő, mint látod, eléggé egy nagyobb izóba csírta. Na, húzzá időbe. És ha bármi gondod lesz, ő szétver. Na most pedig megyünk. Várj, mamma. Üdv, uram! Üdvözletem. Na akkor maga az a bizonyos Frank Taylor. Igen, ő az. Na akkor nem is húzom tovább a szót, a gyűlést megnyitom. Ha jól látom, az aktádban már egy bankrablás szerepel. Igen, és... Nincs is. Ha jól tudom, én mondhatjuk gazdag. Nem mondhatjuk, hanem... Ja. Mi készített önt arra, hogy egy illegális hirdetést csináljon, főleg egy másik ember részéről? Nem a pénz kellett neki, hanem a hírnév. Már eléggé híres vagyok, tehát nem az. Akkor meg mi? Hát mit tudom én. Hogy hívják azt az embert, aki bankrablásra kényszerített? Mit tudom én, nem mondta. Ha nem mondja meg most, akkor egyből 2 évet rárakok az ön börtön idejére. Jól van, valami Lucas Mario. Micsoda? Ez valami vicc? Nem, így hívják biztosan. Amiért nem maga, ölt maga boltos szerencséje van. Egy kis részéről, de az ítéletet meghozom. Ez még nem végleges, de mostani idő 20 év egyenlőre, viszontlátásra. Elvihetik a Los Santosba és lecsukhatják.